Bálint vagyok. Én pedig Szabolcs. Ez pedig a Chrome Dioxide Barriers harmadik adása, és következik 3 közlemény. Első. Az pedig az, hogy van blogunk, a blog.hu-n, az pedig ki lesz írva valamelyik oldalra, ott tudod látogatni. Második közlemény, a Vimeo-ra fölkerülnek a videók jobb felbontásban, szebb felbontásban, jobb minőségben, letölthető verzióban. A harmadik pedig egy bocsánatkérés, hogy múltkor vágási fázisba vettük észre, hogy az egyik koncertet rosszul mondtuk be. Próbáltuk itt alul javítani a feliratban. Reméljük, hogy ez sikerült. Most pedig tartalomjegyzék. Lesz North Mississippi All Stars albumról szó, a Marionette ID-ról lesz szó, és persze a szokásos hír és programajánló a végén. Kezdünk! Shake what your mama gave you. Shake what your mama gave you. Aki látta a Before the Music Dies című dokumentumfilmet, annak ismerősöncsenket a North Mississippi All Stars nevű zenekar, akik a DVD-n egy elég jó kísérő felvétele szerepelnek. Igen, most jelent meg az új albumuk, Hernando címmel. Ez a város, ahol születtek a srácok. Ez egy Mississippi állambeli kis város, és ez a környék az igazából meg is határozza eléggé a zenéiket. Így van, mert felszívták magukat kőkeményen, szóval Southern rock, blues, country, rockabilly a végén, mindent berágtak a srácok, ami kell egy ilyen jó kis albumhoz. Igen, nagyon jól váltogatják a számok között ezeket a stílusokat. Nekem a kedvenceim, amiket így megemlítenék, az a Soldier, a Shake, a I Like to Be a Hippie, nagyon-nagyon jó szám. Jó lassú, szóval tényleg az a lassú blues, amire nagyon jó. Igen. Haladni, azt kell, hogy mondjam, egy ilyen vezetőzene számomra. Ezt be fogom rakni majd, hogyha megint beülök az autóba egyszer valamikor, akkor berakom és el fogok vezetni, mert erre nem fog dudálni a dugóban. Tényleg. És igazából az bennünk nagyon jó, hogy az eddig albumok ellentétben még nagyon, nagyon jó blues albumok lettek, de én nem szeretem a blues-t, nem mondhatnám, és ezen a Stoner és Southern elemek azok abszolút túlsúlyban vannak pár számban, és azok annyira profik, hogy hihetetlen egyszerűen. Mint mindig ezt csinálták volna. Ilyen röfögös gitárt nagyon ritkán lehet hallani. Marionette ID-nak most jelent meg az első album, egy tatabányi zenekar, régen Sammy Sosa bandében futottak, de aztán váltottak. Így van, nevet változtattak, és ezt ráadásul az óriás koncerten jelentették, ők is felléptek. Nagyon jó élő zenekar egyébként. Bizony. Hosszú számokra kell fölkészülni. 4 perc, 7 perc. Szóval semmiféle pánkos darálás, de mégis marassuk benne a gitár. És hogyha stílusba akarjuk lőni, akkor azt mondom, egy ilyen indie, jó sok gitározással, és emellett pedig ilyen érzékeny zene. Szóval kimondom azt a szót, hogy emo-core. De még a szó régebbi értelmében, szóval. Igen, a szó klasszikus értelmű, hogyha van ilyen. Igen. Kedvenc számok, Szabi? Days Turn into Years-nek a kezdete az egyszerűen zseniális, és a szám maga is jó, de a kezdés az komolyan abszolút. Nekem pedig a Disgraceful, az egyik az nyitónóta, ami szerintem az egyik legzseniálisabb darab, és a másik pedig egy 7 perces tétel, az Icon Overview. Igen. Az a pár negatív, amit fel tudnék sorolni számomra, az igazából tényleg a kicsit hosszúak a számok, meg azt szerintem kevés az ének, túl sok benne, vagy hát a gitár miatt kevés az ének, és emiatt szerintem kicsit összefolynak a számok, de egyébként teljesen jó. Hát élőben se kellett túl sok kommunikációt várni tőlük, szóval ott álltunk és így... Azért pár mosolygás volt egymásra. Hát mosolyogtak, meg megköszönték, hogy ott vagyunk, de igazából nem vitték tudatba a srácok. Szóval ilyen lehúzós, lekeverő zene, de a szó nem a depresszív értelmében kell erre gondolni. Most pedig a hírek jönnek. Igen, a 7 híre pedig az, hogy lesz mesügi a szigeten, 3 év alatt már harmadszorra járnak nálunk. Aki nem tudta őket elcsípni az A38-on, vagy a tavalyi Last Minute Kultiplex-es bulin, az most végre megteheti, fesztivál körülmények között. És hogyha már itt tartunk, hogy koncertek, mik lesznek még? Today is the day lesz a Korbüntető, június 8-án vasárnap, extra lehúzás, lesz még mellette is, tehát a mögött Jucifer és Four Question Marks is. És hogyha már itt tartunk az elmebeteg zenéknél, Boris lesz májusban a Vörösükban. Boris, még egyszer mondom nektek, a japán stonerek itt jönnek hozzánk. Igen. Emellett még azt meg kell említeni, hogy hirdettek 2 versenyt az elmúlt egy hétben. Az egyik az nem más, mint a Gearwire-nek a Black Metal Riff versenye. Ezt mindenkinek tudom ajánlani, aki tud egy kicsit gitározni, nevezzen. Már maga a kiírás is iszonyat mókás. 20 másodperces Black Metal Riff megfelelő énekkel el lehet látni, és ezzel kell nevezni. Pólót lehet nyerni egyébként. A másik pedig a False nevű indie zenekarnak a remix versenye. A Last FM-en kell regisztrálni, és aztán letölthetik a sávokat, és lehet remixelni kőkeményen. Én szeretnék hallani olyan remixeket, amiben savaznak, és 303 és 880. Programajánló! Hétvégén kezdődik a Titanic Filmfesztivál, ami azért különleges, mert külön zenei dokumentumfilmes blokk lesz most.
benne lesz egy Joy Division film, Red Hot Chili Peppers-es doku. Lesz még mellett a Girls Rock című dokumentum, ami végigkíséri lányzenekar megalakulását, sikerét és felbomlását, és ráadásul lesz a Sigur Rós, az izlandi zenekarnak a Heima című dokumentumfilm, ami szépen végigkíséri gyönyörű szépképi világgal, ahogy végig koncertezik az egész szigetet. Aztán pénteken Gumipoppon a kamerába fellép a Bonaparte nevezetű berlini együttes, akik hát ilyen vidám indie elektropánkos-szerű dolgot nyomnak, nagyon jó szöveggel és zenével. Így van, egy full imbecil zenekarra kell gondolni. YouTube-on nézzétek meg a klipjüket, hát nem kommentálnám a dolgot. Anti-anti, így van. Gyönyörű szép német akcentussal. Aztán április 5-én szombaton kékjük-vörösük egyben nyitva nagy metal jamboree lesz, 2 lemez bemutatóval, Velvet Stab és Fire Into Ashes most mutatja be az új albumát. Ráadásul lesz egy öngyösi zenekar, a Green Hat, ők fognak valószínűleg kezdeni, érdemes őket megnézni, nagyon kis dalmas metalt játszanak. Aztán pedig az utolsó ajánló programunk az pedig a 8-án lévő Gogol Bordello koncert a Pecsába, akik már szintén sokat járnak nálunk. Menjetek, nézzétek meg a cigányokat. Mulassatok! Ennyi volt a Chrome Dioxide Warriors mára, záró Miki munkatára. Reméljük, hogy tetszett a műsor. Nekünk mindenféleképpen. És annyit mondok, hogy menjetek el a koncertekre, hallgassátok meg a zenéket. Ja. És ha találkozni akartok, gyertek pénteken Gumipopra. Jól megnézzük a berlinieket. Ja. Sziasztok!